Ha a jövőbeli Biff visszamegy 2015-be azután, hogy átadta az almanachot, visszatérhet oda, ahol Marty és Doki is vannak. Hiszen csak a 21. születésnapján fogadott először az 1955-ös Biff. A fogadott helyes? Hogy érted ezt? Úgy értem, hogy a fogadott a helyes igeidő akkor, ha valami olyan múlt jövőjében történt volna, amire a jövőből hatott valami? Fogadotta vala? Okos fiú. Oké, szóval Biff csak a 21. születésnapján fogadotta vala először, és úgy lett milliómos. Akkor változtatta meg a jövőt. Nem fogadothatta volna vala. Mi? A filmben történtekkel ellentétben ez pofon egyszerű ügy. Mikor 1955-ben Biffhez kerül az almanach, a létrejött alternatív jövőben nem eshet meg, hogy Marty és Doki használják az időgépet, hogy 2015-be menjenek. Tehát az új idősíkon Marty és a Doki sosem vitte el az időgépet. Várj, a vitte helyes? Marty és Doki sosem vittente vala el? Nem tudom, ezt te kezdted. De... Én elfogadom. Marty és Doki sosem vittente vala el az időgépet 2015-be. Így hát a 2015-ös Biff szintén nem vittente vala az almanachot 1955-be. Így hát az idősík, melyben az 55-ös Biff megkapja az almanachot, ugyanaz, melyben az 55-ös Biff nem kapja meg az almanachot. És nem csak, hogy nem kapja meg, nem kapta, nem kapotta vala! Így van. És milyen név az, hogy Biff? Ilyen hangot ad, mikor kinyitsz egy üveg savanyúságot. Biff. Hát ezt imádom.